Bármely épp koponyáról lehet arcrekonstrukciót készíteni, legyen az akár több ezer éves, pár száz éves, vagy akár egy recens mai koponya. A lényeg az, a legfontosabb szempont az, hogy a koponya lehetőleg épségben legyen, legfőképpen pedig az arckoponya épsége a fontos, hiszen oda építjük vissza majd azokat az izmokat, anatómiai képleteket, ami alapján egy egyedi arc kialakul. Talán most. Mégiscsak az első igazi önálló projektem volt, és akkor ezt szerettem volna, nem tudom, akár egy YouTube videót csinálni ebből az egészből, vagy tényleg egy ilyen kisfilm már ott lebegett a szemem előtt, és akkor tényleg megvettem hozzá az eszközöket, és akkor úgy elkezdtem ezt felvenni, azt fölvenni, meg voltak ilyen elképzelésem arról, hogy ezt hogyan szeretném csinálni, és hát az arcrekonstrukció egy nagyon látványos fázisa ennek, annak ellenére, hogy ugye elsősorban magát az egész keresztúri csapatnak a történetét akartam ezzel az egésszel elmesélni. De idestova 6 éve találtam ki azt, hogy ezt az egészet le kellene. Tényleg? Aha. Ezt nem tudtam. Majdnem hónapra pontosan egyébként. Én meg 23 év távlatába jövök most így vissza, kb. 2003-ban kezdődött itt az ásatás, és 2003-2004 folyamán ástunk itt ezen a szakaszon, Balatonkeresztúr-Rétidüllőn. Nekem ez volt az első olyan ásatásom, ahol én voltam az ásatásvezető, úgyhogy nekem is ez egy újdonság volt. Már 92-93-ban már bejárták ezeket az útszakaszokat, ahol tervezték az M7-es autópályának a bővítését, a meghosszabbítását, és már akkor látszott, hogy például ezen a lelőhelyen bronzkor várható. Tulajdonképpen az első szemináriumi dolgozatom az egyetemen már, tehát elsős egyetemista koromban a Kisapostagi, a névadó temetőnek a publikációját kellett bemutatnom akkor. Ennek a közösségnek korábban csak a hamvasztásos temetkezéseit ismertük, és aztán kiderült, hogy vannak csontvázas temetkezések, de ezekben nagyon sokszor nincsen régészeti lelet, tehát először ezeket keltezni is tulajdonképpen nehéz volt. És például a Balatonkeresztúri temető esetében is először kérdéses volt, hogy ezek rézkori vagy bronzkori temetkezések-e. Tulajdonképpen később a radiokarbonvizsgálatok tudták eldönteni, hogy ők valóban, most már egyértelműen tudjuk ezt mondani, hogy ők 4000 évvel ezelőtt temetkeztek arra a lelőhelyre is. Gyakorlatilag genetikailag sikerült igazolni azt a nagyon régi feltevést, amiről már több interjú során is szó volt, hogy ez a csapat, akiket mi kisapostagi kultúraként ismerünk, ők nem a Kárpát-medencéből származnak, hanem egy Kárpát-medencén túli, feltehetően a mai Moldávia, Ukrajna, Nyugat-Ukrajna területéről. Nagyon-nagyon jellegzetesen más genetikai összetétele volt ennek a csapatnak, ahhoz képest, akik itt egyébként a Kárpát-medencében éltek. Egy olyan genetikai komponens hordoztak nagyon magas százalékban, ami bár az összes európai népcsoportban megtalálható, kőkori vadászgyűjtögetőkhöz köthető genetikai komponens. Ez a kisapostagi kultúrához tartozó populációnál sokkal magasabb százalékban volt jelen, mint korábban bármilyen korabeli ismert népességnél. A 13-as temetkezés, amelyből ugye a Jelenának nevezett nő sírja előkerült, ő pedig különösen izgalmas volt, mert neki egyrészt az arca is ugye olyan jól megmaradt, a koponyája, hogy létre lehetett hozni egy arcrekonstrukciót. Valóban ő az első évbe került elő 2003-ba. Valószínűleg, amit mi föltártunk belőle, az csak egy része. A nagyobb része az még most is ott van a szántóföld alatt. A foltja egy ilyen ovális folt volt, most így visszaidéztem az emlékeket, és emlékszem, hogy ugyan én voltam az ásatásvezető, tehát nem konkrétan én bontottam minden pillanatban, de sokszor visszatértünk, mert izgalmas volt. Ő egy picit másként is temették el, ugye egy picit más pózban, az arc előtt volt a keze, ez is okozhatta azt, hogy őnek ilyen jó állapotban maradt meg a koponyája. Itt a genetikai vizsgálatok is hozzájárultak ahhoz, hogy még tényleg az ő szemszínét, hajszínét is meg tudtuk állapítani, és ebben ugye Kuster Ági volt a segítségünkre, hogy aztán ezt az arcot ő megalkotta.
maga a munkafolyamat az úgy nézett ki, hogy a koponyát a Viki elvitte, CT-vel csináltak egy 3D rekonstrukciót, és akkor azt a 3D rekonstrukciót nyomtatták ki 3D nyomtatóval, és voltak éppen ezt a 3D nyomatot kapta meg úgy az Ági, de ott volt mellette az igazi koponya, és akkor ezt a másolatot kezdte aztán elépítgetni. A koponya általános gracilitása ellenére a nyakszírcsonti felszín azt mutatja, hogy a nyakizmai erősek, izmosak voltak, tehát ez a legerőteljesebb rész a koponyán, ami arra utal, hogy valószínűleg fizikai munkát végzett életében, méghozzá rendszeresen. Csináltunk egy ilyen antropológiai összesítést, hogy milyen életkorok fordulnak elő a lelőhelyen, de most nyilván 20 mintából nem lehet egy nem tudom én mekkora következtetést levonni, de ez minden esetre viszonylag jól kijött, hogy van egy 10 éves korosztály, ez egy ilyen 16 és 19 év közötti korosztály, akik jellemzően ott vannak eltemetve. Ez a jelen a korabeli, ez a 35-45 közötti korosztály, akik így megérték a felnőttkort, és akkor ők úgy vannak eltemetve, illetve van egy matuzsáremkorú, egy 60 pluszos férfi maradványa, aki egyébként feltétlenül vak volt. DNS-ből meg tudtuk mondani. Ezek a bronzkori közösségek úgynevezett patrilokális közösségeket alkottak, ami azt jelenti, hogy a férfiak közösségeibe kívülről érkeztek a nők, és ez azzal jár, hogy a nők tulajdonképpen 13-14 éves korukban, amikor eladósorba kerültek, ugye ma is így mondjuk, ők más közösségeknek a területére kellett, hogy megérkezzenek, olykor több 100 kilométert utaztak. Jelena esetében ez szintén egy érdekes kérdés, hogy az előkerült 13 temetkezésben neki nem sikerült rokonát kimutatni, tehát ez egy érdekes kérdés, hogy az ő rokonai valahol máshol vannak, vagy pedig ő neki nem voltak ott a településen így közvetlen rokonai. A szobrászi anatómiai módszer alkalmazása esetében a következő fázis az úgynevezett anatómiai fázis, amikor a koponya másolatára pontosan visszaépítjük a mimikai izmokat, illetve azokat az anatómiai rétegeket, amelyek az arc lágy részeit alkotják. Ebbe beletartozik a kötőszövet, zsírszövet, bőrszövet, porcok. Az izmokat a csontfelszínen látható izomeredési és tapadási felszínek alapján építjük fel, követve azok lefutási irányát és kapcsolódását más izmokkal. Ez adja tulajdonképpen azt az alapszerkezetet, amelyre majd a következő harmadik fázisban, a szobrászi fázisban megmintázzuk az arc formáit, és úgymond harmonikussá tesszük ezeket a formákat. Kicsit ilyen spoileres volt az egész, mert úgy kell ezt az egész arcot felépíteni, hogy az egyik felét az arcnak mindig meghagyja egy kicsit ilyen korábbi fázisban, hogy úgy belássa a teret, és mindig csak a másik felét építi jobban. És emlékszem, hogy amikor volt egy ilyen fázis, amikor elmentem, és gyakorlatilag a bal oldala már készen volt, vagy legalábbis ilyen nagyon nagy vonalakban készen volt, és a jobb oldala az meg még mindig csak így a fő izmok voltak rárakva. Nagyon fontos a koponya olyan szempontú vizsgálata, hogy milyen egyedi vonásokat, egyedi karaktervonásokat mutat. Például nagyon jellegzetes lehet egy orr, egy hajlott kiálló sasorr, vagy akár éppen egy picike, fölfele irányuló pisze orrocska, vagy a szemek egymástól való távolsága, a járomcsontok kiállásának mértéke. Mindez a sok-sok változó együttesen adja azt, hogy milyen egy embernek az egyedi karakter együttese, és ebből lesz az egyedi arc. Az arckoponya legfőbb jellegzetessége oldalnézetből látszik, ugyanis a felső álcsont és az alsó álcsont fogmedri nyúlványa igen erősen előreálló. És ez az úgynevezett alveoláris prognátia, amikor a fogak is nagyon előreállnak, és az arcrekonstrukción is egy nagyon jellegzetes ajakformát eredményez, ez az előreálló fogsor. Nem kóros, egyszerűen ez egy genetikai variáció, ami egyébként a DNS-ében meg is találtam ennek a nyomát. Nem azért látszanak ki a fogai, mert hogy nem tudom én valami művészi megfontolásból, hanem mert valószínűleg nyugodt állapot, vagy ilyen ellazult izmokkal nem tudta teljesen becsukni a száját.
Ja, te mondtad először, hogy lehetett egy kis mély harapása, és akkor nézegettem, mert úgy genetikailag valami látszik, és így egy ilyen nyúlajkas valami ki is jött neki amúgy, és utána vettem észre, hogy van egy ilyen kődarab a szája elé helyezve. Tényleg? A sírban. Aha. Az orr is érdekes, ugyanis az előső orrtövés egy picikét fölfele irányuló, míg az orrcsontok homorúak, és ezért az orrcsúcs, tehát a porcos orrnak a legelőreugróbb része, az egy kicsit fölfele irányuló, tehát az úgynevezett pisze orr alak rekonstruálható ebből az orrcsont képletből. Meg nagyon vicces volt, amikor erről beszéltünk. Ezt az Ági mondta nekem, hogy az orr ez számára nagyon hasonlít Baltikumban található orrokhoz, és akkor én már mosolyogtam a bajszom alatt, mert akkor már tudtam, hogy valószínűleg egy olyan vadászat gyűjtögető csoportról van szó, akik egyébként tényleg a Baltikum környékéről származhatnak el, tehát hogy ez egy ilyen érdekes adalék volt. Ezt nem tudom, hogy aztán végül megmondtam-e neki, vagy nem, vagy csak később. Nem derült ki a halál oka. Ezért gondoljuk azt, hogy jelen ilyen értelemben nagyjából az átlagot hozhatta. Na most, hogy náluk mi volt a halál oka 40 év környékén, genetikai okot különösebben nem találtam rá, antropológiai jelek pedig nem voltak. Áginak a munkája az ott fejeződött be, hogy ezt egyrésztről művészi, mert mégiscsak egy arcépítés az egy művészi munka, de másik részről meg egy tudományos munkát végzett, és gyakorlatilag egy színtelen gyurmafejet kaptunk a végén, haj nélkül. És volt ennek egy olyan fázis, hogy jó, akkor ne csak ez a haj nélküli gyurmafigura legyen, hanem akkor legyen kiszínezve. És addigra már megvoltak azok a genetikai adatok, ami alapján meg lehetett becsülni azt, hogy nagyjából milyen színei lehettek neki a való életben. Erről csináltam egy összesítést, és aztán Herceg Zsuzsához átkerült Szentendrére, aki elkészítette ezt a végső formáját a rekonstrukciónak. Hát Zsuzsa, elhoztuk neked jelenet, mert arra szeretnénk téged kérni, hogy kicsit rendezd el a szép haját, amit annak idején te készítettél el, meg egy picit ezt a kis textilt itt, igen. Nem gond, ezt szépen megjavítjuk, helyrehozzuk, egy kicsit kozmetikázzuk. A szentpillákat, hát sokáig küzdöttem vele, hogy a szentpillát hogy lehet beleapplikálni, mert ugye vannak ezek a kész szentpillák, szépen ráteszi az ember, és akkor nagyon menő, csak éppen nem hasonlítom nem életű a történeti személyre. És hát akkor azt találtam ki, hogy a szemhéj élébe beleteszek egy rassan kötőműgyantát, egy csíkba, és akkor abba egyenként beleállítom a szempillákat. Hát egy pár szem, azért az majdnem egy nap munka. Majdnem egy évvel a halála előtt találkoztam vele utoljára élőben, de tartottuk a kapcsolatot, és hát egyszer csak így elkezdett eltűnögetni, és hát egy pár hónappal a halál előtt, és hát nyilván amikor megtudtam, hogy meghalt, akkor azért az eléggé, nem tudom, minek mondják, jeleforrázásként ért, főleg tudva, hogy már nagyon régóta küzdött a betegségével, semmi nem látszott rajta, tehát hogy én még nem is láttam ilyen embert tényleg, hogy semmi nem látszott rajta, életvidám volt, energikus mindig. 21-től 23-ig ismertem csak őt, de hát igen. Szóval erről nem nagyon lehet mit mondani többet igazából. 20-ban, ha jól emlékszem, 20-ban készültünk a Gepida kiállításra, ahol Áginak jó néhány arcrekonstrukciója volt, akkor ugye mindig gondolkoztunk azon, milyen színű szem, milyen haj, stb. Legyen, és ez már több régésznek is eszébe jutott, meg nekünk is, hogy hát azért van nekünk saját iriszünk, azt lehetne használni. És akkor az Ágival próbálkoztunk, és én próbáltam iriszfotót csinálni, ami hát nem egy könnyen kivitelezhető dolog, hát arra egy külön cég van most már Magyarországon,
sok nehézsége van, de hát valamennyire sikerült, és akkor aztán a végén addig beszéltünk, amíg végül is nem az került be. Én elintéztem azzal, hogy hát nem lett az egy olyan jó fotó, és úgy el is maradt a dolog, pedig egyébként a Jelena személyhez hasonló Ágié kicsit, és hát amikor Ágénk elment, akkor én fájdalmamban visszakerestem ezt az íriszt, és kijavítottuk, és elkészült róla egy szem, itt még nincsen készen minden, mert erek nincsenek rajta, de ez Ágénk szeme. Egy nagyon fájdalmas emlék, de szép is szerintem. Így van. Nekem az volt az érdekes egy picikét, hogy amit az Ágival beszéltünk korábban, hogy akármikor csinált arcrekonstrukciót, akkor mindig azt mondta, hogy mindig van olyan ismerősöm, akire valamennyire hasonlít. Bár olyan népességről beszélünk, ami tehát egyébként ugyanazokból a genetikai komponensekből tevődik össze, mint a modern európaiak, azért mégiscsak az volt az érzés, hogy ránéztem erre az arcra, és persze nagyon ismerős, mert egy klasszikus európai arcot láttam, de igazából valahogy nekem legalábbis érződött rajta, hogy akárhogy matekozok fejbe, én nem tudnék olyan ismerős felhajtani, akire úgy különösebben asszociálnék ezt az arcot meglátva. Tehát, hogy egyszerre volt ismerős is, meg nem is ismerős. Sokáig a szobámban volt, aztán Dani lenyúlta, de én tényleg olyan örömmel nézek rá minden alkalommal, és sokan mondták, akik belépnek a szobánkba, hogy milyen ijesztő, de nekem nem. Tehát én tényleg azt hiszem, hogy egy picit elkezdtem kötődni hozzá. A régészek általában egy picit így eltávolítják maguktól szerintem, mert így azért feltárom, tehát úgy azért nehéz, hogyha érzelmeket is táplál az ember. Ilyet nem szoktunk általában, de hogy nevet adtunk, amikor az arcrekonstrukció folyamata volt. Ezt nem tudom csak a Jelenára leszűkíteni, mert ahány fejet csináltam eddig, tehát nagyon komoly érzelmi kapcsolatba kerül az ember, és egy idő után nem tudom halottnak tekinteni. Tehát egy idő után, ahogy éled az arca, és egyre inkább beleélem, hogy milyen szín lehet, és ami a kicsit skizoid és furcsán hangzik, de elkezdi látni az ember a mimikáját is. Érzi az ember a másik ezzel. És amikor elviszik, az nem jó érzés. Az nem jó érzés, megszereti az ember. Tehát ez egy gyönyörű játék, én nagyon élvezem.